Sziasztok, Alma vagyok, a Pitypalagyháztáji farm gazdasszonya. Zoli most nincs otthon, igazából ő most kiment a farmra, jelenleg ő rendezi az állatkákat. Szeretnék egy kicsit bemutatkozni, mert rengeteg új követőt kaptunk, és új lehetőséget arra, hogy megismerjetek minket, úgyhogy jó lenne, hogyha egy kicsit bemutatkoznék. Habuczki Bajnoci Alma vagyok, és a férjem Habuczki Zoltán. Ketten vezetjük a Pitypalagyháztáji farmot, amit 2022 őszén álmodtunk meg. Akkor még Hortobágyon éltünk, Zoli tőzsgyökeres hortobágyi, én pedig Békés megyei vagyok. Mind a ketten az Alföld szülötte. Sosem gondoltuk volna, hogy például nem ott fogunk élni, és nem ott fogunk állatot tartani, de igazából az asszály és az új éghajlatváltozás hozta azt, hogy el kellett költöznünk, hiszen ennyi állattal már nem tudtuk vállalni azt, hogy kitettek legyünk a természeti anomáliáknak. 2022 őszén volt az első olyan gondolat, hogy akkor hazakerülnek a lovaink. Én ebben a házasságban 2 lóval érkeztem, akik bértartásban voltak, és szerettük volna őket otthon tartani. Úgyhogy Zoli a nagyszülői telkén épített nekik egy kis beállót, egy kis karámot. Ide érkeztek meg a lovak. Aztán azt tapasztaltuk, hogy igazából annyira szabad életet éltek, hogy soha nem használták a beállót. És mi meg csak álltunk ott a közel 500 000 forintos beálló mellett, hogy hát kár volt ennyit költeni, és kár volt ennyit dolgozni, hogyha az állatok nem használják. Nyilván mi nem szeretnénk korlátozni az állatainkat, úgyhogy a lovaknak megengedtük azt, hogy úgy éljenek, ahogy szeretnének, akár a szabad ég alatt. Így elgondolkoztunk rajta, hogy akkor legyen valamilyen kis állatka, amit be tudunk tenni. Én nagyon-nagyon-nagyon szeretem a tejet, igazából ezen nőttem fel, Árpád-Halmán, az Békés-Csongrád megye határán van egy kicsi falu, és rengeteg tejet ittunk, háztejet ittunk gyerekkorunkban, és semmi problémánk nem volt. Ez a szerelem a mai napig kitartott, és azt vettem észre, amit mindenki más is, hogy egyszerűen a mai tejektől rosszul vagyunk. A mai tejektől felfúvódunk, megy a hasunk, a közérzetünk sem szuper, és ezt próbáltam ugye eleinte a mai trendeknek megfelelően próbáltam növényi tejjel, mondjuk úgy, hogy tejjel, de növényi italokkal kiváltani, de nekem nem vált be. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, de ez a mandula, rizs, szója, nem tudom, milyenek vannak még. Igazából mindent megpróbáltam, de egyik sem volt az igazi. És akkor így jött az ötlet, hogy akkor abba a beállóba bizony legyen egy tejelő állat, ami bekerül oda, de azért annyira nem volt nagy a terület, hogy marhában tudtunk volna gondolkozni. És akkor így jött a gondolat, igazából nekünk nagyon-nagyon megérzés alapú így az életünk, és akkor így jött a gondolat, hogy akkor legyen egy kecskénk. Ez volt 2022. október eleje. Hát délután, ahogy szóltam Zolinak, hogy szeretnék egy kecskét, este már kecske volt a karámban, a beállóban. Gondoltuk, majd jó kis társállat lesz a lovaknak, egy kecskét vettünk, és reméltük, hogy akkor ez így megoldódik a kis önellátásunk. Ezután kezdődött igazából az utazásunk a kecskék világába. Gyorsan rájöttünk, hogy egy kecske nem kecske. Nagyon gyorsan kiderült, hogy őt nem fogja meg a villanypásztor. Addig ugye 2 szál zsinór vagy szalag volt kihúzva a lovaknak, ez teljesen elég volt. Kecske az jött, ment, bújt alatta, őt nem érdekelte az se, hogyha megcsapja. Úgyhogy nagyon gyorsan el kellett gondolkoznunk rajta, hogy vagy kecskementesítés lesz, vagy továbbfejlődünk. Utána gyorsan vettünk még 3 kecskét, akkor kiderült, hogy azok közül nem mindenki volt vemhes. Azt gondoltam, hogy úgy működik ez, mint a lovaknál, hogy majd fedeztetni járunk. Kiderült, hogy ez nem megfelelő, hiszen az állatügyi betegségeket, járványokat, nemi betegségeket lehet összeszedni, mindenféle fertőző dolgot, hogyha ilyen bérbe fedeztetnénk. Úgyhogy igazából akkor gyorsan bakot kellett keríteni, akkor vettünk még egy nyájat, és így indult el a saját kis farmunk, amit akkor még nátfedeles kincseinek hívtunk, mert egy hortobágyi kis nátfedeles házunk volt. Ezt a kis nátfedeles házat Zoli maga építette fel, egy összedőlt vályog istállót alakított újjá,
Ha gondoljátok, akkor újra megmutatom róla a képeket. Egy igazi kis mézes kalács államkuckót építettünk belőle, és akkor így lett nátvedeles kincsei, mert már akkor éreztem, hogy szeretnék egy brandet építeni, egy márkát, szeretném, hogyha az emberek felé tudnánk közölni, lenne egy csatorna, ahova tudnék kis szöszteneteket megosztani veletek. Így alakult ki a mi utunk, utána nagyon gyorsan át is alakult, vagy gyorsabban alakult, mint gondoltuk. Az első nyáron már 130 kecskét legeltettünk a ortobágyon, és akkor utána nagyon gyorsan kialakult az, hogy hát ezzel szeretnénk foglalkozni. Nem ismertük a tejvilágát, egyikünk sem örökölt semmit mezőgazdaságból, sem földet igazából, sem gépparkot, sem tudást, sem semmit, úgyhogy mi magunknak tapostuk ki a saját utunkat a mezőgazdaságban. Nagyon gyorsan kellett reagálnunk, mert a nyakunkba szakadt, rengeteg tej, hát most a mostanihoz képest nem sok, de az akkori méretekhez képest nem tudtam mit kezdeni ezzel a, nem is tudom, 10-20-30 literekkel naponta, úgyhogy nem ismertem, hogy hogyan kell tárolni, mi a megfelelő elkészítési módja, hogyan kell a higiéniára odafigyelni, úgyhogy nagyon hamar és gyors repüléssel érkeztünk meg így ebbe a világba, és akkor onnastól kezdve elszabadult egy kicsit a pokol, mert hát Zoli mondta, hogy akkor legyen, hát ennyi savunk van ugye a sajtkészítés mellékterméke, akkor ennyi savon már felnőne egy disznó, akkor legyen mangalicánk, akkor úgy volt, hogy elmegy venni Zoli mangalicamalacokat, hát végül 10-zel jött haza, akkor neveltünk 10 mangalicát, akkor legyen húsnyúl, mert hát Zoli nyulazott fiatal korába, akkor lettek magyar óriás nyulaink, akkor legyen baromfi udvar, a tojás véget, akkor legyenek méhek a barackos miatt. Úgyhogy így alakult a mi kis utazásunk, és utána ugye, ahogy nőtt az állomány, és ugye az asszály fenyegette végül is az állatok egészségét, és a takarmányellátás biztonságát, úgy döntöttünk, hogy akkor irány Dunántúl kedves barátaink leköltöztek Nagykanizsára, és így indult a mi kis világunk Zalába, hogy akkor eljöttünk világot látni, és teljesen megérzés alapján választottuk Tilajújhegyet. Nagyon tetszett, hogy ugye jó helyen fekszik, tehát ugye 76-os főút mentén van, könnyen megközelíthető, és adott egy feldolgozó konyha, amit ugye tudtunk használni, hiszen kezdésként nem tudtunk mindent megvalósítani. Természetesen cél a saját feldolgozó egység. Ez most így a 2026-os célunk. Úgyhogy mi vagyunk a gazda és gazdasszony, a Pittypalagy Háztáji Farm márka mögött mindent mi végzünk. Most jelenleg Bence és Ádám segítenek a farmban, és barátok, amikor tudnak. Nekik nagyon szépen köszönjük a segítséget, de alapvetően mindenre ketten vagyunk. Tehát a kommunikációra, vevőkkel való kapcsolattartásra, a megrendelések nyilvántartására, összekészítésére, a termékek elkészítésére, kiszállítására, és azra a több száz állatra, ami jelenleg a farmon van. Van most jelenleg 110 tejelőkecskénk, 45 mangalicánk, 40 húsnyúl körülbelül. Ugye a kacsák azok elfogytak, de folyamatosan újítani fogjuk, és tavasztól ők is lesznek, kacsák és libák, és baromfi. Emellett van 2 lovunk, 2 kutya, 4 cica, és tagja vagyunk a Zalavölgye nyitott porta hálózatnak, úgyhogy egy élmény nyitott agroturisztikai szolgáltatók is vagyunk. Ugye az agroturisztikai szolgáltató azt jelenti, hogy olyan mezőgazdasági résztvevők vagyunk, akik nem csupán terméket, egészséges élelmiszert állítanak elő, hanem meg is mutatják azokat a folyamatokat, betekintést nyerhettek a farm mindennapjaiba, a mi kis életünkbe, és tényleg nagyon szépen köszönjük, hogy itt vagytok. Hamarosan jövök egy következő videóval, hogy mi az, ami nálunk elérhető, és mit tudtok majd tőlünk vásárolni. Hogyha szeretnétek a vevőink lenni, keressétek a vevőkör csoportunkat, ahova csatlakozzatok, beengedlek titeket, és ott minden információt meg fogtok találni. A rendezvényekkel kapcsolatban pedig kövessétek az oldalunkat. Köszönöm!